Ezt becsukjuk. Gyere, bátyja. Erre. Úgy. Nem jó. Ne! Kurva anyját. Szor. Nice. Oké. Nem fog beszaradni. Nem félek ettől a szartól. Itt a hús. Nem félek ettől a szartól. Nem félek ettől a szartól. Nincs itt. Na, esett le. Azt a... Itt az egyik része. Itt meg a másik része. Ez az. De free. Ez az. Ne! De nem bír bejönni. Bebír jönni. Bebír jönni. How are you? I am under the water. Ne! Istenem!